Sziasztok! Hol vagytok? Egy sziasztok! Gyere le, babika! Látlak! De nem rakod bele a Rozit a tologatósba? Hozd már ide a tologatóst! Nem, na nézzük csak! Itt a konyha. Itt van a Rozikáék konyhája. Nem van nekem. Az kié? A Sacié meg a Rozié, nem? Itt meg anya főz. Na, mit játszatok? Játszatok, ne ökörködjél, jó? Inkább adjál egy puszit a Rozinak. Adsz egy puszit a Rozinak? Rozika! Szia, Manóka, szia! Rozi, hol vagyol? Rozi, gyere ide anyához! Gyere ide anyához! Gyere ide anyához! Rozika, gyere ide! Gyere ide anyához, gyere! Rozi! Rozi, gyere ide anyához! Gyere már! Na, hát elesel! Na, most gyere ide! Na, jössz? Gyere, gyere! Jó,